Üdvözöljük! Ma egy olyan, mondhatni, mindennapos technikai feladatot járunk körül, amivel sokan találkoznak. Munkatársak, adminisztrátorok vagy akár ügyfelek hozzáadása egy webes projekthez. Lehet ez egy teljes weboldal, vagy akár csak egy értékesítési töltsér, egy funnel. Így van. És ehhez egy rövid, de gyakorlatias útmutatót veszünk alapul, ami a webépítő platform admin felületén mutatja be a lépéseket. A célunk az, hogy önök gyorsan átlássák, hogyan menedzselhetik ezeket a hozzáféréseket. Magabiztosan. Rendben, vágjunk is bele. Hol kezdődik ez az egész? Hogyan indulunk el, ha valakinek hozzáférést adnánk? Minden az adminisztrációs felületen kezdődik, ott van egy opció új felhasználók meghívására. Oké, admin felület, de mire figyeljünk itt? Csak beírom az e-mail címet és kész is? Nos, nem egészen ilyen egyszerű. A forrás itt kiemel egy fontos dolgot. Az alapértelmezett beállítás az általában az, hogy a meghívott az egész projekthez kap hozzáférést. Tehát minden aloldalt, minden funnelt látni fog, ami abban a projektben van. Várjunk csak. Az egész projekthez. Ez nem lehet probléma? Mondjuk, ha én csak egyetlen kampányhoz, egy új landing oldalhoz akarok hozzáférést adni egy külsősnek. Nem feltétlenül szeretném, ha a teljes webshop admin felületén tudja. Persze, jogos a felvetés. És itt jön a képbe a testre szabás. Keresni kell egy módosítás gombot, amikor hozzáadjuk a felhasználót. Ezzel lehet kiválasztani, hogy ne az egész projekthez, hanem csak egy konkrét weboldalhoz vagy épp egy funnelhez kapjon jogot. Ez a finom hangolás, kulcsfontosságú. Értem. Tehát nem muszáj mindenkinek mindent látnia. És a jogosultságok? Ott is van mozgástér, nem csak admin vagy semmi. Pontosan. A forrás több szerepkört is említ. Lehet valaki teljes jogú adminisztrátor, persze, de létrehozhatunk közreműködő, vagyis contributor szerepkört is. Ennek korlátozottabbak a jogai. Mondjuk írhat blogbejegyzést, feltölthet képet, de nem nyúlhat bele az oldal alapbeállításaiba vagy a fizetési dolgokba. Aha. Ez azért fontos, mert láttunk már olyat, hogy valaki túl nagy jogkörrel véletlenül elállít valamit. Sőt, van ügyfél vagy customer szint is, ami szinte csak betekintést enged. Ez a szerepkörösdi logikusnak hangzik nagyobb csapatoknál, de mondjuk egy kis projektnél, ahol 2-3-an dolgozunk, nem bonyolítja túl? Lehet, hogy egyszerűbbnek tűnik mindenkinek admint adni, igen. De szerintem még kis csapatoknál is hasznos lehet. Segít tisztázni, hogy ki miért felelős, és megelőzhetőek a véletlen hibák. Maga a meghívás pedig simán megy. A rendszer küld egy e-mailt a megadott címre. Oké, egy e-mail. Benne egy linkkel. Ha az illető új a platformon, regisztrál, ha van már fiókja, csak bejelentkezik, és már látja is, amihez jogot kapott. Világos. Ez gördülékenynek tűnik. Na de én, mint tulajdonos, hol tudom követni, hogy most éppen kik férnek hozzá a projektemhez? Hol látom ezt? Az admin felületen kell lenni egy listának. A jelenlegi adminisztrátorokról, közreműködőkről. Itt látja saját magát is, általában tulajdonos vagy owner jelöléssel. Ez a központi hely, ahol áttekintheti a hozzáféréseket. Rendben. És mi van a tulajdonjog átadásával? Tegyük fel, eladom a projektet, vagy átadom egy kollégának a teljes irányítást. Megoldható ez? Először is az illetőt hozzá kell adni adminisztrátorként, ha már admin. Igen. Akkor a listában az ő neve mellett szokott lenni egy menü, mondjuk 3 pont, és ott lehet kiválasztani a tulajdonossá tétel opciót. De ezzel óvatosan, mert a tulajdonjog átadása az végleges és teljes kontrollt ad a másik félnek. Ezt jól meg kell gondolni. Értem. Tehát akkor összefoglalva. Admin felületen indulunk, figyelünk az alapértelmezett hozzáférésre, de testre tudjuk szabni, hogy ki mihez fér hozzá. Akár konkrét oldalra, funnelre, különböző szerepköröket adhatunk. Admin, közreműködő, ügyfél. Pontosan. A meghívás e-mailben megy, és a tulajdonjog átadása is lehetséges, ha szükséges. Így van. Néhány kattintás az egész, technikailag, de a mögöttes logika, hogy ki mihez fér hozzá és milyen szinten, az stratégiai kérdés lehet a projekt sikere, meg a biztonsága szempontjából. Reméljük, ez az áttekintés hasznos volt önnek, és segít magabiztosabban kezelni ezeket a beállításokat a jövőben. És zárásként egy gondolat, ami talán túlmutat a konkrét lépéseken. Az útmutató a hogyanra fókuszál, de érdemes mindig feltenni a miért kérdést is. Mielőtt hozzáférést ad valakinek, gondolja végig. Valóban szüksége van ennek a személynek, ennek a szerepkörnek, legyen az marketinges, fejlesztő, vagy akár egy ügyfél pont arra a hozzáférési szintre a munkájához.
A minimális jogosultság elve nem csak egy ilyen divatos biztonsági szlogen. Ez a tiszta, átlátható működés alapja is. Kinek, mire van tényleg szüksége a feladat elvégzéséhez, anélkül, hogy felesleges kockázatot vállalnánk, vagy átláthatatlanná tennénk a rendszert. Ezen érdemes elgondolkodni minden egyes meghívás előtt.